A víz sosem felejt. Még akkor sem, ha már nem forgat kereket. Ahol patak folyt, ott malom is volt. És ahol malom volt, ott élet is volt. A Molnár hallgatta a vizet, beszélt a liszthez, ismerte a falubeliek búzáját, és néha a titkait is. Mert ahol őröltek, ott nem csak kenyér született, hanem rend is. Viski József vagyok, ráckevei, lakos, törzsgyökeres, majdnem, hogy a malomba születtem. Familiámnak is egy része malomtulajdonos volt valamikor, és akkor én is malomba kerültem, itt szabadultam az Árpád malomba. Ha újra kezdeném, szívesen csinálnám ezt, csak akkor még fiatalabb volnák, azért volna sokkal jobb, és akkor lehetne dolgozni még nem ilyen kis malomba, mint az a hajómalom, hanem nagyobb malmokba, mivel a malomipar az könnyű iparhoz számít, így a fizetés elég gyenge volt, és akkor szabadulásom után, hát azért még dolgoztam tovább bőven. Elmentem addigra, már TS-ek lettek gépkocsi vezetőnek. Mikor a malom elkészült, akkor a malom elnöke megkért, hogy nem őrölném be ezt a malmot, és akkor megtanulják, azt akkor ők majd csinálják. Hát annyira sikerült a beőrlés, hogy még most is itt vagyok, 15. éve már. Egy molnárnak tudni kell, érteni kell mindenhez, nem csak az őrléshez, hanem különböző üzemzavarokat elhárítani. Ha egy szíj elszakad, azt meg kell tudni varni, hát még lakatos munkához is kell érteni neki. A Molnár nem sietett. Őrölt, figyelt, válogatott. A liszt nem pusztán fehér por volt, hanem örökség. A búzát apák vetették, anyák sütötték. A Molnár csak középen állt a kettő között. Az ő munkája nem volt látványos, de nélküle nem volt kenyér. És kenyér nélkül nem volt ünnep, sem élet. Az őrlés az úgy kezdődik, hogy hát minősítik a buzát, hát először meg kell mérni, ugye, hogy mennyit buzát hoztak be, garatba beleöntsük, ott van az a tolóka, amit hát igazi magyar néven Schubernak hívnak. Fölhúzni, azt akkor megfelelő vastagsággal csúszik le a garatba a buza. Felvonók, az itten végtelenített heveder forog körbe, az ilyen kis kanalak vannak, annak serleges felvonó a neve, meg a kanalaknak serleg a neve, azok viszik fölfelé a buzát. Rázórostán átjön a buza, az kiválogatja, kiszedi a tört szemeket, kalácsdarabokat, homokot, szalmaszáldarabokat, apró csigák, azok szoktak a buzában lenni, azokat kiszitálja a rázórosta, azok a szemetek belepotyognak egy külön vékába, amikor hát az megtellik, hát az hívják ocsónak. Beállítsuk, hogy milyen vastagon menjen a hengerek alája a buzaszem. Átmegy a hengereken a buza, ezt úgy mondják az első töret. A hengerek itt párhuzamosan és vízszintesen vannak beállítva, összefelé forognak, az egyik henger gyorsabban, a másik lassabban, be vannak rovátkolva. Amit megőröltünk, abban van darab erce, liszt és korpa keverve. Hát ugye azt szét kell valahogy válogatni, itt oldalt vannak a sziták, és azok válogatják szét. Háromfajta lisztet tudunk csinálni, finom liszt, rétes liszt, grízes liszt. Hát a grízes liszt az csak itt nálunk van, boltban azt nem árulják, de a rétes liszt meg a finom lisztet azt árulják. Amit az alsó szita nem tud kiszitálni, egy másik vékába kifolyik ott a szita végén, azt ezen a lépcsőn újra fölvisszük, a hengerszéknek az innen csőfelébe öntsük bele. Sima hengerekkel őröljük apróbra azt az átmenetet, és akkor az utolsó felvonó fölviszi bele az alsó szitába, és újra kiszitáljuk a lisztet közül, ezt megismételjük 4-szer, akkor van vége az őrlésnek. Utoljára, ami kifolyik bármelyik vékába, az a korpa, az megy állatok takarmányozására. Mostan már nem érzem ennyi év után a lisztnek az illatát, amit hát mi nem úgy mondjuk illata, hanem
lisztnek a szaga. A malomzaja az a leglényegesebb, egy molnárnak a fülének olyannak kell lenni, mint a kard, olyan élesnek. Akármi furcsa zaj van a malomban, nem csak, hogy meghalljam, meg kell, hogy hallja a molnár, hanem még azt is tudni kell, hogy mi az, mitől van az a zaj. Például egy hengernek leesik a szíja, akkor kicsit csöndesebb a malomnak az zaja, mivel az a henger megállt. Ezt üzemzavarnak nevezzük, le kell hárítani, azt elindítani, azt akkor menjen tovább, vagy henger nem kap őrölni valót, annak rögtön más hangja van, azt rögtön meg lehet hallani. Kedvenc fajtám a rétes liszt, mert abból van a legtöbb, és akkor abból könnyebb eladni, meg azok a legjobb minőségűek. A molnárság ez egy olyan elveszett szakmának tűnik, mert nincsen molnár iskola. Itt-ott az országban lehet hallani, hogy indítanak. Hát az jobban ilyen OK és tanfolyamnak felel meg, és ottan képeznek ki molnárokat, hogy hát azért őrölni tudjanak, mert hát a molnárság nem abból áll, hogy csak beöntsük a buzát, azt akkor a gépek majd megcsinálják. Közösségi szerepe az mindig van, mert azelőtt, mikor voltak a malmok, akkor igaz, hogy akkor is sokat voltak olyan malmok, hogy sokat tudtak őrölni, meg kevesebbet tudtak őrölni. De hát akkor mindenki, akinek volt otthon buzája, behozta a malomba a buzát, megőrültette, ott jó beszélgetés, hozott egy kis itókát is, mondjuk egy kis pálinkát, vagy egy üveg bort, és akkor menet közben egy kis borozgatás, és akkor addig, hogy meg lett őrölve a buza, aki hozta, az ügyfél, és akkor elvihette haza a lisztjét. Este azelőtt annyi malom volt, hogy egész utcasorok, csak a Soroksári például az végig malmokból állt az egész. Mostan nincs már egy működő malom Pesten. Budán még egy van, de az sem működik, csak áll. De az országban sincsen sok malom. Ezek a malmok bent a Duna közepén, vagy hát a hajójárásban voltak elhelyezve, ott voltak ilyen vasmacskákkal lehorgonyozva. Éjszaka nem a harangnak volt szerepe, hanem viharlámpák égtek a malmokon, hogy nehogy a hajó összeütközzön az álló malommal. A harangoknak, ezeknek az a szerepe volt, mikor köd volt. És akkor, hát még akkor nem voltak ezek a mindenféle radarok a hajókon, hanem hát a hang után mentek. Akinek van hozzá huzalma, az válassza ezt a szakmát, mert erre a szakmára mindig lesz szükség, ha mindjárt fogyóba is van, mert az emberek kenyeret akarnak továbbra is gondolom enni, és a kenyeret meg lisztből szokták sütni a pékek. Van, ahol újra hallani a zúgást. Ahol a kerék forog, ott valami újra kezdődik. Talán nem úgy, mint régen, talán játékosabban, talán turistáknak, de a hang ismerős. És ahol a víz újra munkát végez, ott az ember is másként figyel. A molnár dala halkan, de újra szól. És ez a hang nem csak múltat idéz, hanem irányt mutat. Mert nem csak az emlékezés fontos, hanem az, hogy megőröljük, amit ma is vetünk.